Lelkesen ütik a ritmust bent, és lelkesen ütik a ritmust kint. Amerre csak nézünk, mindenhol hangszerek az Újpesti Ifjúsági Házban, amelyet 3 napon át csordultig tölt zenével, a rendhagyó énekórákkal kísért hangszert a kézbe kiállítás. Ez már a 66. ilyen mustra, Újpesten azonban most látható és hallható először. 5 különböző csoportban vannak rendezve a hangszerek, mindegyik hangszercsoporthoz elektromos gitárok, basszusgitárok, vannak historikus hangszerek, illetve népi hangszerek, klasszikus hangszerek szintén egy csoportban, elektronikus zenei eszközök egy csoportban, ütőhangszerek és billentyűs hangszerek. Így áll össze a kép, ugye a gyerekek kipróbálhatnak egyszerre 127 hangszert, illetve eszközt, mert ugye azért az elektronikus zenében nem minden hangszer. A kiállítást köszöntő alpolgármester hangját nehéz volt megtalálni a hangok között. Hiánypótló volt a kulturális életben. Nagyon fontos, hogy a gyerekeket már nagyon pici koruktól megszerettessük a gyerekekkel a hangszereket, a zenét. Ön megtehetné, akkor melyik hangszerhez állna oda? Én 8 évig zongoráztam, úgyhogy ismét zongora mögé állnék. A rendezvény segít, hogy a hangszer és a leendő zenész megtalálja egymást, hangsúlyozta már a házigazda. Ennek a rendezvénynek az a célja, hogy a gyerekek közvetlen közelről ismerkedjenek meg a hangszerekkel, kézbe vehessék, kipróbálhassák, illetve a magyar rockzene hírességeitől közvetlenül tanulhassanak. Erre pedig volt is alkalom, hiszen a kiállítás megnyitóján a színpadon, majd lent a gyerekek között, ott volt Németh Alajos. Lojzi hazajött Újpestre, hisz itt született, és itt élt 28 éven át. Itt van a 8-as számú körzeti zeneiskola, ha még van, de szerintem már nincsen, és ott tanultam hegedülni 8 évig. Tehát minden nap erre jöttem, minél mentem az a Munkácsi utcába, a hegedóra vissza, a szolfézsóra vissza, tehát tényleg nagyon szerettem Újpestet. Hiányzott, és amikor először elköltöztem, akkor nagy ült éreztem magam mögött. De az ember többször megházasodik, és elszólítják az útjai. És ha már hazajött ide és a hangszerek közé, természetes, hogy meg is szólalt a keze alatt a 4 húr.